A Xiaomi Smart Band 8 Pro az egy aktivitásmérő karperec, bár mérete és formája miatt talán már órának is nevezhető. Vannak beépített egészségfigyelés funkciók, mint például pulzus, véroxigén, stressz és alvásmérés, van beépített GPS-e, 2 hetes üzemideje és 35 000 forintot kérnek érte ajánlott fogyasztói áron. Én Renátó vagyok, 1 hete használom ezt az eszközt, a videóban elmondom, hogy milyen lett. Az eszköz egy ilyen kis dobozkában van, kibontás után egy mágneses töltőkábelt, egy kézikönyvet találunk, valamint maga az órát egy kis nejlonba csomagolva. A dobozban van még egy szíj is, ami csak simán mágnesesen bepattintható a helyére. Így néz ki közelebbről, műanyag háza van, de kapott egy speckó fényes, fémhatású bevonatot, nagy a kijelző, műanyag az alsó rész, benne a szenzorokkal. Korona nincs, így az órát felébreszteni a kijelzőre koppintással lehet. A minőségérzet jó, és elég strapabírónak is mondják, és a kijelzőt sem sima üveg, hanem Gorilla Glass 3 edzett üveg védi. 5 ATM vízállósága van, így úszni is lehet benne, a gyártó leírása alapján 18 féle vízisporthoz alkalmas. A magassága 1 centi és szíj nélkül 22,5 g, szóval azért nem olyan óriási a méret, a viselése teljesen kényelmes. A gyári szíj egyébként nagyon kényelmes puha anyagból van, de a felvétele elég macerás ezzel a nyomkodós, ilyen pöckös megoldással, ezzel nem vagyok kibékülve, viszont a szíj rögzítése univerzális, például a Redmi-kkel is kompatibilis, így elég nagy kínálat van a szíjakból, melyek pár másodperc alatt kicserélhetők, van fém, bőr, meg tényleg mindenféle variáns. Mivel nincsen rajta gomb, bekapcsolni először úgy kell, hogy töltőre rakod, ezután a Mi Fitness appal pikpak össze is párosítható, már csak meg kell adni a szükséges engedélyeket. Első indításnál valószínűleg egy frissítést is talál, így azt még célszerű gyorsan elvégezni. Nos, nézzük is meg részletesebben az eszközt. A kijelző egy okos karkötőhöz képest elég nagy, 1,74 hüvelykes, téglalap alakú AMOLED LTPS panel. A felbontása szuper, 336x480, ez 336 ppi képsűrűség, a megjelenítése éles. A képfrissítést pedig 30-ról 60 Hz-re emelték, amivel kellemes, folytonos a megjelenítés. A max fényerő pedig 600 nit, ezzel azért kültéren is el lehet lenni, valamint van fényérzékelő is, ami beállítja a fényerőt a környezethez igazítva. Igaz, ez egy kicsit lassan működik, hogyha kimész napfényre, kell neki 1-2 másodperc, mire észbe kap. Van Always On Display is, ami folyamatosan aktív tud lenni, és intelligens, szóval letakarva hosszú ujjú felső alatt kikapcsol, hogy spóroljon egy kis üzemidőt. A színek is szépek, 16,7 millió árnyalatot tud egyébként mutatni, teljesen szuper ez a megjelenítő. Számlapokból elég nagy a variáció, az órán hosszan nyomva lehet a rátöltött számlapokat cserélgetni, illetve a számlapok általában módosíthatók színben, vagy komplikációk cserélhetők rajta. A Mi Fitness appban, mobiltelefonon nagyon sok további számlap tölthető le, vélhetően mindenki tud számára szimpatikusat találni, és mint mondtam, a színek változtathatók. Miután letöltötted az appban, az eszközön már meg is jelenik a számlap. Hardware terén nem közli a gyártó, hogy milyen chip van benne, vagy hogy mekkora a tárhely, de ez egy zárt rendszer, ezekhez nem is lehet hozzáférni, nem lehet az eszközre bármit is rakni vagy telepíteni. A használati élmény kellemes, sima, a widgetek, appok simán, várakozás nélkül responsívan működnek. A hardwarehez kapcsolódik az, hogy milyen szenzorok is vannak benne, itt egy új 4 csatornás érzékelőt említ a gyártó, ez mér pulzust, véroxigén szintet, stressz szintet, valamint van alvásfigyelése és ciklusfigyelése is. Van GNSS vevő, 5 csatornás GPS, így mobiltelefon nélkül is tudja logolni a kültéri sportokat, tehát hogyha sétálsz, vagy futsz, vagy bicajozol, nem szükséges a telefon ahhoz, hogy ő lerajzolja, hogy hol jártál, és természetesen van Bluetooth is, mellyel össze lehet kapcsolni telefonnal, viszont más eszközökkel, más szenzorokkal nem lehet összepárosítani. A szenzorok által mért adatok pontosságát nyilván nem tudom megállapítani, viszonyítási alapnak mindenképpen jók, a gyártó szerint 10%-kal pontosabb a pulzus és 5%-kal a véroxigén mérés az előző generációhoz képest. A GPS teljesen rendben van, nyilván nem kell méterpontos adatra várni, de az árcímkéhez képest tökéletes az, amit mér, ennyi pénzért máshol nincs is GPS. A szenzorok beállíthatók úgy, hogy folyamatosan egész nap monitorozzanak,
ezeket nyilván érdemes is bekapcsolni, hogy tisztában legyél az egészségi adataiddal egész nap. Ami viszont nincsen, az az NFC, így fizetni nem lehet vele. Az eszközről vezérelhető a médialejátszó, tehát zeneszám váltható vagy megállítható. A funkciók közül viszont hiányzik még a telefonhívások felvétele, csak elutasítani lehet, vagy rövid SMS üzenet küldhető róla, ezek az üzenetek pedig az appból konfigurálhatók. Sportok közül több mint 150 féle van, amit tud mérni, ezeket a sportmenüből szépen ki lehet választani, és itt el is lehet őket indítani. Tehát van minden is, tényleg érdemes őket átnézni, érdekességeket is találunk, mint például társasjáték vagy autóversenyzés. Most mutatom a használatot. A kijelzőn alulról felfelé suhintva a menü jön be, ez lehet rácsos vagy listás elrendezés is, attól függ, hogy kinek milyen tetszik. Felülről lefelé suhintva az értesítéseket láthatjuk, ha van új értesítés, egy piros pötty jelzi, de az értesítésekkel nem tudunk mit kezdeni, csak nyugtázni tudjuk őket. A főképernyőn oldalra suhintva, bármelyik irányba pedig az oda beállított widgetek között tudunk váltani. Elég egyszerű, elég alap, viszont legalább könnyen kezelhető. A beállításokat, például a widgeteket érdemes a mobil appból, a Mi Fitness appból kezelni. A Mi Fitness appban 4 fül van alul, egészség, edzés, készülék és profil. Ha az egészségbe belemegyünk, itt láthatók az óramérései, én úgy gondolom, hogy ezek teljesen magától értetődők és teljesen intuitívak, hogyha belemegyünk egybe, például a pulzusba, akkor láthatók a mérések időpontokra lebontva. Az edzés fülre kattintva edzéseket lehet indítani, például futás, futópad, gyaloglás, bicaj, és ezek előrehaladása innen az appból is követhető teljes részletességgel, térképpel. A készülékfül alatt a csatlakoztatott eszközöket mutatja, ami most jelen esetben a SmartBand 8 Pro, itt lehet manuális szinkronizálást is kérni, illetve látható még itt az aksi töltöttsége. Óraszámlapok is innen tölthetők le, ezt már korábban mutattam. Az eszközt innen lehet és célszerű konfigurálni. Minden beállítás kezelhető innen, értesítések, bejövő hívások, háttérengedélyek, ébresztő, emlékeztetők, valamint az egészségfunkciók mindegyik menüpontban további beállítások érhetők el. A méréseket mindet érdemes bekapcsolni, hogy naprakész legyél az egészségügyi adataiddal, ezek gyárilag sajnos ki vannak kapcsolva az üzemidő miatt. A widgetek és az alkalmazások sorrendje is beállítható ezen az oldalon, valamint a rezgetés vagy a készülékkeresés opciók is, illetve a szoftver is innen frissíthető. A profilfül pedig a saját felhasználói profilodat mutatja. Az adatok Stravával, Google Fit-tel, Suntóval és Apple egészséggel is összeszinkronizálhatók, ezekből a szolgáltatásokba is átküldi a méréseit, hogyha ezeket bekapcsolod. Üzemidő terén ügyes a SmartBand 8 Pro, a gyártó szerint 2 hetes üzemidőt tud kikapcsolt mérésekkel és kikapcsolt Always On display-jel, 6-ot pedig Always On bekapcsolva. Nálam minden mérés be volt kapcsolva, és az Always On display is, így körülbelül ilyen 4 nap üzemidőt tudott, ami egészen jó a tudásához képest. Van egy extra energiatakarékos funkciója is, de az gyakorlatilag mindent kikapcsol, és egy sima óra lesz belőle, csak az időt mutatja, szóval úgy sok értelme nincsen. Szóval ilyen okos karperec lett a Xiaomi SmartBand 8 Pro. A kialakítása jó, a kijelző remek, van GPS, egy csomó egészség funkció is van, és egészen jó az üzemidő, de nincsen mikrofon és hangszóró, NFC és appok sem telepíthetők. A hivatalos árcímke 35 000 forint, viszont ennyiért én nem tudom ajánlani, mert egy karperecért sokallom ezt az árat, és meg is mondom az okát, hogy miért. Redmi Watch 4. A házon belüli konkurens az teljesen ugyanez az eszköz, egy kicsit nagyobb kijelzővel, óraformában, még több funkcióval, listaáron 3000 forinttal drágábban. Ilyen kis árkülönbség esetén egyértelműen a Redmi Watch 4 az, ami szerintem a legjobb vétel. A SmartBand 8 Pro akkor ajánlott részemről, hogyha mondjuk ilyen 25 000 forint vagy az alatt meg tudod szerezni. Jó eszköz ez, de a Redmi Watch 4 szerintem sokkal jobb és szinte ugyanennyibe kerül. Ti mit gondoltok róla? Beszéljük meg a komment szekcióban. Köszönöm szépen a figyelmet, hogyha tetszett a videó, akkor kérlek nyomjatok rá egy lájkot, illetve iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha kíváncsiak vagytok még hasonló tech tartalmakra. Köszönöm szépen még egyszer, sziasztok, viszlát a következő videóban!